Sziasztok! Megnézzük mit nem mond el a személy, akire gondoltok, és ahogy szoktam, 3 különböző paklival kérdezek 3-3 lapból erre vagy várok válaszokat 3-3 lappal ebben a kérdésre, hogy mi az, amit nem mond el a személy, akire gondoltok, és nem biztos, hogy ő párkapcsolati személy, hanem bárki is lehet, és megnézzük, hogy milyen válaszok érkeznek, mi történik vele, mi az, amiről nem beszél, vagy azért, mert nem akar, vagy azért, mert ő maga sem tudja, hogy mi történik. Úgyhogy nézzük is, mi az, amit nem mond el ez a személy, mit nem mond el. Mit nem mond el a személy? Wow! Hú, 2 nagy arkánum, és a döntetlenség. És akkor nézzük, hogy mi az, amit nem mond el ez a személy egy másik pakliból. Mit nem mond el? Wow! És akkor a harmadik pakli, az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, ez viszont arról szól, hogy mi az, amiről mégis beszélne, illetve amit megosztana veled, ha tudná, ha lehetősége, módja lenne rá. Mi az, amit mégis elmondana? Mi az, amit közölne ez a személy? Úgy. Jó, tehát ez a harmadik pakli volt. És akkor megnézzük, az elsőből kijött a végítélet, aztán a szeretők, és ez a 2 az nagy arkánum, és a kardok 2-ese az a döntetlenség, erre mondtam, és utána kijött az érmék 2-ese, aztán az uralkodó, és a botok királynője, és még a másik 3 lap, amit majd később nézzünk meg, mert hogy általában szokott ez a 3 ehhez harmonizálni. Hát a 6 lapból 3 nagy arkánum, vagyis őrült nagy dolgokon megy ő keresztül. Ezek a dolgok mindenképpen egy újjászületéssel vannak összefüggésben, sőt, nem csak hogy egy újjászületéssel, hanem egy életsorsot meghatározó nagy döntéssel is. Viszont pillanatnyilag el van veszve a gondolataiban, el van veszve abban, hogy ő milyen világban él, tehát így képtelen, még a gondolati síkon sem képes arra, hogy ő szembesüljön ezekkel a hatalmas jelentőségű dolgokkal. Az újjászületés lapja, ugye ez a végítélet is, de tulajdonképpen ez a feltámadás is, van amelyik másik kártyában ezt jelenti, de ez azt is mutatja, hogy neki nem csak megvilágosodás szinten kell újjászületni, hanem a gondolatvilágát is. De, mint látjuk, egyelőre ő fél a döntés súlyától, fél a döntéstől, amit neki meg kell hozni, mert itt a szeretők nem csak azt jelenti, hogy szerelmesek lapja, hanem azt is, hogy itt 2 hatalmas, vagyis egy döntést kell meghozni 2 olyan irányba, ami mindegyik önállóan nagyon-nagyon csábító és önállóan nagyon jó lenne, na de melyiket tegyem, és akkor így ennek az eldöntésére ő még nem alkalmas, nem képes. A régi reflexek működnek benne, az egóra próbálja bízni ezt a döntést, amikor itt a szívével kellene dönteni, illetve sokkal inkább az angyali harsonának kellene a hangjára, hogy figyeljen. Jobb lenne, ha arra figyelne, mert azt tartalmazza a valódi megoldást, a döntéshez a segítséget, de ő nem, egyelőre elzárkózik mindentől, gondolati síkon is, a félelmei miatt. Az látszik itt leginkább,
a háttérben a hold, ami a félelmet szimbolizálja, az, hogy be van kötve a szeme, ő még csak ezt nem is akarja látni, nem akar ezzel szembesülni, nem akar erről tudomást venni, tehát ő nagyon-nagyon tele van félelemmel. És, mint mondom, gondolati szinten, és akkor ennek a folytatásaként megérkezett az Érmék kettese, ami viszont azt mondja, hogy nem csak a gondolataiban képtelen a döntésre, hanem a fizikai síkon sem tud előbbre lépni, illetve ott lehetséges, hogy ott akadályoztatva is van az égiek által, tehát hogy mint egy visszafele hatásként, hogy nem akarsz dönteni? Nem akarod vállalni a felelősséget? Félelmekkel teli életre az életed? Hát akkor megmutatjuk neked, hogy a fizikai síkon szenvedést kapsz, és nem tudsz előbbre jutni, még ha megfeszül sem, mert ha például van egy jó munkád, akkor abban nehézségekkel fogod szembe találni magad. Ha van egy viszonylag jó kapcsolatod, akkor ott fogod szembe találni magad nehézségekkel, és ha még ez sem elég, akkor betegséget küldenek, vagy valamiféle balesetet, amikor módja van arra, hogy ne tudjon pörögni az ember a hétköznapokban, hanem kénytelen legyen bezárva lenni. Így egy ilyen influenza, egy akármilyen egyszerű kis baleset, vagy akármilyen kis betegség, ami egy-két napra, de akár hosszabb időre is vesz bennünket a lábunkról, az mind arra való, azt szolgálja az égieknek az az üzenete olyankor, hogy légy szíves, foglalkozzál magaddal, légy szíves, merülj el magadban, mert nem jó az út, amin jársz. Valahol más irányba kellene menni, és például itt, hogy ideje lenne szembenézni a dolgokkal. Tehát, hogy itt ez a Érmék kettesen most ezt érzékelem belőle, hogy ezt is jelenti pillanatnyilag, hogy a fizikai síkon sem lehet előbbre haladni, mert muszáj döntést hozni, muszáj itt a kiegyenlítődés irányába elindulni. Középen ott van az uralkodó. Az uralkodóra nem jellemző ez a határozatlanság, nem jellemző a bizonytalanság, nem jellemző az, hogy ezek közül bármelyikkel ne tudna könnyedén elbánni. Az uralkodói mindent tud, minden területen nagyon racionális, talán túlzottan is racionális, talán túlzottan is háttérbe szorítja az érzéseit, de itt nem is arról van szó, hogy itt most neki nagyon érezni kellene, hanem igazából arról van szó, hogy ezt a bátorságot, amit itt az uralkodó szimbolizál, azt neki előtérbe kellene helyeznie, magából elő kellene keresni, hogy hová bújtál uralkodó bennem, és amikor ezt megtalálja, akkor utána már képes lenne beleállni az életébe, és ehhez van neki egy segítsége, egy botok királynője, aki lehet te is, mint néző, de minden esetre egy olyan segítő, aki ösztönzőleg hat erre az uralkodóra, aki nagyon is tudná őt segíteni abban, hogy végre beleálljon a bátorságába, hogy végre megtalálja a saját hangját, megtalálja a saját erejét, és képes legyen a döntéseket meghozni. De úgy látszik, hogy ő egyenlőre nem akar ezzel a botok királynőjével foglalkozni. Egyelőre ő még csak a eddig megszokott hétköznapi életét szeretné élni, és nem szeretne ebbe az uralkodói minőségbe belelépni. Talán ez is ott van a háttérben, amikor ő ezt a visszavonulót fújja, és elbújik a saját élete elől, a gondolatai elől is. Bizony ez azt is jelentheti, hogy úgy bújik el, hogy függőségekbe menekül valaki,
és ezekben a függőségekben tényleg menekülés van, mindig. Azt azért tudni kell, hogy a függőségek mögött mindig menekülés van, a valóságtól való elmenekülés, hogy mikor nem akarom látni azt, hogy mi történik, vagy nem akarok szembenézni magammal, hogy bizony én is hibás lehetek bizonyos dolgok alakulásáért. Például, hogyha amikkel szoktam találkozni, hogy nagyon gyakran van az, hogy a másikat hibáztatjuk a párkapcsolatainkért. És bizony én is így gondoltam, hogy régen, hogy a másiknak a viselkedése, a gondolkodás világa az, ami megnehezíti, illetve ellehetetleníti azt, hogy a mi párkapcsolatunk működjön. Ezt mindaddig úgy gondoltam, ameddig meg nem néztem mindezt másik szemüvegen keresztül, amikor rá nem jöttem arra, hogy hát bizony én egyáltalán nem voltam tekintettel arra, hogy ő egy teljesen más személyiség, még akkor sem, hogyha ennek nem voltam tudatában, tehát hogy ez nem ment fel az alól, hogy nem úgy viselkedtem, de azt nagyon nehéz volt elképzelnem, hogy másik ember másmilyen, és azért csinálom például ezeket a videókat is, és mondom el, hogy milyen gondolatok és érzelmek játszódnak le az emberekben, hogy aki nézi és hallgatja ezt a videót, akkor rájöjjön, hogy a másik ember egyáltalán nem úgy gondolkodik, mint én, és egyáltalán nem úgy érez, mint én, hanem ő egy teljesen más megközelítést él meg. Innentől fogva az ő viselkedése se nem jó, se nem rossz, ő pont úgy viselkedik, ahogy tud. Az én hozzáállásom az egyetlen, amin lehet változtatni, és én tudom változtatni. Én mondhatom azt, hogy én elfogadom azt, hogy ő nem képes beleállni az uralkodói minőségbe, és nem képes döntésre jutni, és nem azért fogom szídni, hogy miért nem képes már, hanem azt fogom mondani, hogy én úgy döntök, hogy én erre nem várok tovább. És nem szidom a másikat, hogy de miért nem képes már, meg miért várat meg engemet. Nem várat meg. Én döntök úgy, hogy várok rá, és utána meg szidom a másikat, mert hogy ő meg nem jön. De közben én döntök úgy. Szóval így ilyen szemszögből kellene nézni, mert őnek is csak ennyi hiányzik ahhoz, csak pont ilyen picike, mint amit most elmeséltem, ahhoz, hogy ő végre tudjon dönteni, ahhoz, hogy ez a feltámadás, ez az újjászületés, ez végre a hétköznapokban is megnyilvánulásson. Mert hiába jönnek az égi támogató energiák, hiába szól a harsona, az angyalok harsonája, hogyha nem tudjuk ezt megvalósítani, hogyha nincs bennünk bátorság, és nem tudjuk ezt a fizikai síkra lehozni, és beleállni erővel a dolgokba, akkor egyszerűen nem fog működni ez az egész, és nem tudunk előbbre jutni, ő sem, és mi sem, még akkor is, hogyha ilyen nagyon tüzes és lendületes, szeretetteljes támogatót, segítőt küldenek, mint a botok királynőjeit, még akkor sem fog sikerülni. De amit példaként elmondtam, ezt azért mondtam el, mert én is így éltem meg, és most már látom, hogy ezzel nagyon sok bajt okoztam magamnak elsősorban, nem a másiknak, másoknak is, de elsősorban magamnak. Én emiatt rekedtem meg ott, ahol, és nem tudtam tovább haladni, és ő is így tart. És valószínűleg, akik itt vannak és nézik, köztetek is vannak sokan ilyenek, akik itt tartanak, és azért kell erről beszélnem most, úgyhogy ennek a átgondolását javaslom, de most megnézzük akkor, hogy akkor ő miről beszélne ezekkel a lapokkal, vagy hát ami rajta van a lapokon. Akkor nézzük, hogy ez az üzenet arról szólna, hogy a kettőtök kapcsolata, vagy a ti kapcsolatotok az tele van hullámvölgyel és hullámheggyel, és ez úgy hat rá, mint egy függőség.
Ö, Tulajdonképpen a függőséget itt olyan értelemben értem, hogy nem tud tőle szabadulni. Mert amikor hullámvölgyben van, akkor könnyedén azt mondaná, hogy jó, akkor hátat fordítok, és akkor megyek másik irányba, de aztán meg abban a pillanatban átcsap abba a eufórikus magasságokba, és onnantól kezdve ő nem tud szabadulni, úgyhogy lehet ez mögötte, de az is lehet, hogyha nem a ti kapcsolatotokra gondol, hogy az, amiben ő benne van, annak a kapcsolatnak a húz meg, erez meg, annak a kapcsolatnak a dinamikája, az, ami őt ebben a vaksági állapotban tartja, és emiatt nem tud ő szabadulni onnan, emiatt nem tud ő ö, ö, úgy, úgy tovább lépni, úgy beleállni az elejébe, ahogyan azt itt a lapok mutatják, hogy szükség lenne rá, és valahogyan ő is érzi azt. Ugyanis a következő lappal azt mondja, hogy ideje véget vetnem ennek a sötétségnek, amiben élek. Úgyhogy lehetséges, hogy itt azt ő érzékeli, hogy ő valójában a sötétségben botorkál, és ő abban szeretne, abból szeretne kiszabadulni, miközben nem nagyon tudja ezt megvalósítani, mert azt is mondja itt a harmadik lappal, hogy még nem kész arra, hogy ő sebezhetőségét megmutassa, és ehhez kér tőled időt, és ehhez kéri a türelmedet is. És akkor itt valószínűleg akkor itt az első az arra vonatkozik, hogy amiben ő van, annak az túlságosan ott tartják őt abban a helyzetben, ahol ő most van, és ebből szeretne ő menekülni, hiszen már felismerte, hogy az egy számára káros és ártalmas szituáció, de nem bír belőle kijönni, nem bírja hátrahagyni azt a sötétséget, amiben van, és hogy veled együtt új életet kezdjen, de mégis ez lenne a jó, és erre pontosan tudja, hogy ez így van, és ehhez kéri, hogy adjál még neki időt. Ezt nem csak úgy teheted meg, hogy egyszerűen azt mondod, hogy jó, hát akkor még várok rá, hanem úgy is, ahogy az előbb elmondtam, hogy azt mérlegelt, hogy te közben hogyan vagy benne ebbe a kapcsolatba. Te vagy ez a boldog királynője? Te vagy az, aki inspirálnia kellene ezt a szemét, ezt az uralkodót, aki egyelőre egy álcában járja végig a életét, aki rangra ejtve jár, aki nem meri felvállalni azt, aki ő valójában. És ha te vagy ez a botok királynő, akkor mit tehetsz azért, hogy ő levegye magáról a rejtőzködés palástját, és megmutassa ő magát a világnak, és hogy felmerje vállalni azt, amit itt amivé vált az újjászületéssel. És milyen érdekes egyébként, hogy itt is arról van szó, hogy ő még sebezhető, de itt van már az elején, hogy lehetősége lenne neki ezt meggyógyítani, de ehhez kellene a bátorság. És te hogyan tudsz ehhez hozzájárulni, mert ne csak a várakozás legyen, hanem az, hogy egy párkapcsolat például, de mindenféle kapcsolat arról szól, hogy hogyan tudjuk a másikat, és a másik meg minket támogatni, vagyis, hogy egymás segítésével mind a ketten fejlődünk, és mind a ketten boldogabbá, jobbá válunk, és nekünk kell tenni
a saját érdekünkben az, hogy mit tegyünk. És a segítés az nem arról szól, hogy akkor én helyette cipelem a nehézséget. A segítés arról szól, hogy én erős leszek. Én megmutatom azt, hogy hogyan kell erős lenni. Nem férfi módra, hanem nőként. Ha nő vagy, ha botok királynője vagy, ha férfi vagy, akkor meg férfiként. Tehát a saját minőségednek megfelelő energiákat kell megerősíteni, a félelmeket, a benned lévő félelmeket hátrahagyni, ugyanis annak az energiája, a félelem elengedésének az energiája is átadódik a másiknak, illetve kisugárzódik a környezetre is, és az ő rájuk is jó hatással lesz. Minden kisugárzódik, úgyhogy ez az, amivel te tudod őt valójában támogatni, ez az, amivel tudod őt segíteni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót, és köszönöm a lájkot, feliratkozást mindannyiótoknak. Ha megírjátok kommentben, hogy mi a gondolatotok, azért is hálás vagyok, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget is, ahol tudtok keresni egyéni kérdéseitekkel is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!